Most pedig Vörösmarty szózata következik. Itt helyben mindenkit megdicsérek, nagyon jól szólt, de remélem, hogy a többi 700 helyet is hasonló élményben volt részük, és majd ezt a tévénézők is megkapják. Itt fantasztikus volt. Akkor most nézzük a szózatot. Vörösmarty Mihály, szózat. Hazának rendületlenül, légy híve, ó magyar, bölcső az, s majd a sírod is, ne kápolj, se ragadj, van a világon, kívül, nincsen számomra hely, álljon, vagy verjen sorskeze, ítélned, halnod kell. Ez a föld, ne legyen annyiszor, aháig éve folyt, ez, melyhez minden szennemet, egyeztetés ahhoz, így küzdenek majdért, a hőságát namarai, így törtek össze rabját, hunyadnak karjai, szabadság, így nem hordozák, véres zászlóidat, s elhuldanak legjobbjaink, a hosszú harc alatt, és annyival szerencse közt, oly sok kiszájulán, megfogy a pár, de körbe nem, él nemzete hazám, népek hazája, nagy világ, hozzád bátran királt, egyeztetési szenvedés, kérjetek, vagy halált, az nem lehet, hogy annyi szív, hiába mondta ért, s esetben annyi bűnövel, szakad meg a ért, az nem lehet, hogy ész, erő, és oly szent akarat, hiába sorvadozzanak, egy átok súly alatt. Még élni kell, még élni fog, egy jobbor, mely után buzgó imádság eredez, 100 000 hajokán, vagy jönni fog, ha jönni kell, a nagyszerű halál, hol a temetkezés fölött egy ország vérben áll, s a sírt, hol a nemzet sírd el, népek veszik körül, s az ember millióinak szemében gyász könnyül, légy híve rendületlenül, hazádnak, ó magyar, ezért előtt, s ha elhurál, hangyával elszabad, a nagy világon kívül, nincsen számodra hely, álljon, vagy verjen sorskeze, ítélned nem, halnod kell. Nagyon szépen köszönöm nektek is, több száz helyen is. Köszönöm szépen. Itt ez nagyon-nagyon szépen szólt. Én remélem, hogy érezték és konstatálták hasonlóan a többi helyen is egy emelkedett pillanat. Nagyon nagy öröm, hogy azt érezhetjük, hogy most ti a világ különböző részein több százan egyszerre mondtátok ezeket a fantasztikus sorokat, és ez az egyszerre mondás, ez kifejez